Sok szeretettel köszöntök mindenkit, nem tudom, hogy tetszik az új stúdió. Igazából nem véletlenül van ez a videó itt az autóban forgatva, mert van itt nekem, ami most ugye nem látszik itt a kamerán, de majd úgyis oda viszem, van itt egy Omni 4K fölrakva a kocsiban, amit ugye a 70 mai, vagy 70 May nevű gyártó gyárt, akik már tök sokféle fedélzeti kamerát gyártottak, van olcsóbb, van drágább, ez abszolút a csúcsmodell. És ugye ami miatt erről beszélünk, hogy ugye ez nem csak egy ilyen csúcskategóriás fedélzeti kamera első meg hátsó kamerával, amiből az első forog is, hanem van hozzá itt a másik oldalon, amit szintén mutatok, egy 4G-s hardwire kit, aminek UP04 a kódszáma egyébként, és hát alapvetően arra jó, hogy az autóba egy 4G kapcsolatot biztosít, és egyúttal pedig azt is biztosítja, hogy a kamerát hát a távolból is el tudjuk érni, és az pedig hát ilyen parkolási feladatokat és őrszem feladatokat is ellát. Szóval ez egy ilyen komplex valami, de nem olcsó, és szeretném ezzel kezdeni ezt a bemutatót. Maga az Omni 4K, ha csak magát ezt az egyszerű egységet veszed meg, ami szivagyújtó töltővel megtáplálhatóan fölrakható ide a szélvédőre, akkor ez az Omni 4K, ez 145 000 forintba kerül, ha kell hozzá a hátsó kamera, az plusz 15 000, tehát az már 160, és ha kell hozzá az UP04-es kit, akkor az még plusz 23 000 forint, és ugye hát nem árt, hogyha a kamerádba teszel egy memóriakártyát, ami legalább egy V30-as kártya, tehát az is kerül valamennyibe, és ahhoz, hogy a 4G kapcsolatod meglegyen, ahhoz pedig az kell, hogy legyen egy SIM kártya ebben a hardwire kitben, ami meg hát ugye egy havidíjas megoldás, vagy ugye megoldod multisimmel, és akkor egy picivel talán kedvezőbben jön ki. De mindenképpen az van, hogy ennek okvetlenül van látható költsége ennek a setupnak ebbe az autóba, és a setuphoz hozzátartozik, hogy beszerelni sem annyira triviális és egyszerű, mint ahogy azt az ember szeretné, mert amíg csak ugye egy első-hátsó kamerád van, addig relatív könnyen megoldod, mert bedugod a szivargyújtóba a kamerát, aztán megtáplálod bele a hátsó kamerát, nyilván a kábeleket el kell vezetgetni, ami egy kicsit szöszölős, de meg lehet oldani. De abban a pillanatban, hogy ugye egy 4G-s modul is jár hozzá, ez az UP04, akkor már ugye a betápot ebből az UP04-ből kellene kapja a kamera, az UP04-nek pedig speciális betáp kell, ami azt jelenti, hogy ugye két vezetéket tudsz belőle kiszedni, és a pirosat egy olyan helyre kell bedugnod, egy olyan biztosítékba, a biztosíték tábládba, ami állandóan ad feszültséget az autó rendszerének, míg a sárgát pedig egy olyanba, ami csak akkor ad feszültséget, ha gyújtás is van, és ezen kívül még van egy földkábel, amit valahova le kell valami fémes helyre rögzítsél, és ezt ide az autó kormány melletti biztosíték táblába kéne megoldjad, ami hát azért nem egyszerű, mert arra így nincs ráírva, hogy melyik az a biztosíték, ami mindig feszültség alatt van, és melyik az, ami nem, hanem hát egy feszültségmérővel ezt ki kell méregessed, és amikor megvannak a megfelelő biztosítékaid, akkor tudod bekötögetni. Ráadásul ugye még utána jön az a probléma, hogy azt a földet is valahol le kéne kössed, és az meg ugye azért nehéz, mert ugye az autótól függ, hogy találsz-e olyan csavart, ami fém, és rá tudod kötni a földet, mert például az én autómon nagyon műanyaggal van körbeborkolva a biztosíték táblá körülötti rész, tehát nekem ez egy külön szenvedés volt, ezt megoldjam. És ez az egyik ilyen probléma ezzel a dologgal, hogy ezzel szenvedned kell egy darabig, hogy vannak, akik vállalják azt, hogy ezt megcsinálják valamilyen árfekvésben, most erre hallottam mindenféle tippeket, ez mennyi, volt, ahol azt mondták 40 000 forint, szerintem az sok, pláne ha már ennyit kifizettél az egészre, illetve hát ami egy kicsit szomorú, hogy ezt az egészet marha egyszerű lenne megoldani egy ODB2-es csatlakozón keresztül, ami minden 15 évnél fiatalabb autóban benne van, de a 70 mai nem biztosított eddig ilyen megoldást, de beszéltem a gyártóval, és azt mondták, hogy már készül, csak voltak ilyen kompatibilitási problémák, de hogy elvileg ezen úrrá lettek, és majd ehelyett a biztosíték táblából dugdosás helyett lesz majd ODB-s megoldás is, és akkor az lehet, hogy fokkal egyszerűbb. Ha ennél szofisztikáltabb, vagy még egy fokkal összetettebben akarod megoldani a dolgot, vagy kulturáltabban, akkor ugye van az az iskola, hogy direktbe az akkumulátorra kötöd, az nyilván még több szütyörgés meg szenvedés, illetve ha attól félsz, hogy ugye az állás közben elég sokat levesz az aksi töltöttségéből a kamerád, amikor a parkolási üzemmódban van, akkor pedig lehet külső akkumulátort vásárolni hozzá, van ilyen kisebb is, van egészen nagy darab is, de ezek további költségek nyilvánvalóan, tehát ez nem egy olcsó történet. Jó, viszont tegyük fel, hogy megcsináltad, tehát bekötötted, működik, bekötötted a kamerát is, elhelyezted valahová, ugye két iskola van, lehet rakni kifejezetten a
középső tükör elé, csak ugye akkor nem feltétlenül férsz hozzá olyan könnyen, bár igazság szerint nem is kell okvetlenül hozzáférni, illetve fel lehet tenni a tükör mellé is, én inkább azt választottam, mert én akartam nyönyörgetni menet közben, aminek viszont csak az az egy problémája, hogy ugye ez egy olyan kamera, ami úgy néz ki, mint egy ilyen kapszula, és az alsó kupakja az 360 fokban tud forogni, tehát teljesen körbe tud fordulni, és hát az azért csinálja, mert hogyha a parkolás közben valamit észlel, akkor arra fordul, és azt a részt veszi föl, ahol szerint a történés zajlik. Ha viszont ugye a belső tükör mellette van, akkor balra kevesebbet fog látni, mint jobbra, tehát hogy az igazán frankó hely az a tükör előtt van, úgy, hogy pont a kupak kilógjon a tükör alól, és ha tényleg teljesen körbe tud fordulni, akkor mindent lásson, ami az autóban és az autó körül történik. Egyszerű fölrakni, tehát hogy van egy tapadókorong, arról pikpak le tudod szedni, és azt most meg is csinálom, hogy úgyis itt van, csak ki kell ugye kössen belőle a kábeleket. Szóval az egész cucc az ekkora, így néz ki, semmi különös, igazából tök kulturálta a kinézete, meg jó az anyaghasználat, van neki némi súlya. Ugye elő van egy ilyen gyors, tekerős megoldás, hogy felül, amivel ugye vissza tudod tenni arra a tappancsra, amit felragasztotta a szélvédő tetejére, és akkor azt látjátok, hogy ezen az oldalon van egy 1,5 inches kijelző, amin hát alapvetően akkor látsz dolgokat, amikor történnek is a dolgok, ugye vagy ő kommunikál veled, vagy te külön megnyomsz egy gombot, hogy lássál rajta valamit, de egyébként normál esetben hát mondjuk az időt mutatja, de az is zavar téged, akkor lehet kapcsolni. Itt oldalt lehet neki beadni a microSD kártyát, ugye erre a kártyahelyre, ezt egy ilyen kis gumiajtó védi, viszonylag egyszerű kibeszedni. Ezen az oldalon pedig összesen van 3 gombod, kibekapcs és OK funkció, valamint a fölle, hogyha a menüben akarsz bókászni. A menürendszer egyébként triviális, tehát beállítások vannak benne alapvetően, és hogyha fel akarsz venni valamit, ami fontos, akkor kétszer kell megnyomjad az OK gombot, és akkor megtörténik a rögzítés. Az ugye rád van bízva, hogy szoftverben lehet állítani, hogy mekkora szeletnyi videót tároljon le a nem felülírandó videók közé a memóriakártyán. Én 2 perc állítottam, tehát az esemény előtti, meg esemény utáni 1 percet rögzíti az én beállításaim szerint ez a készülék, és tárolja el egy olyan folderbe, egy olyan könyvtárba, amihez utána nem fér hozzá, vagy nem akar hozzáférni, és nem írja felül. Van rajta egyébként elől hangszóró is, meg van rajta mikrofon is, hogy a hangot is tud venni, és ugye itt van ez az alsó kapszula, ami 360 fokban forog, és ugye mindig oda néz a lencse, ha akarod. Ez egy Sony szenzoros megoldás, egy IMX szenzor van benne. Igazából a fontos része az, hogy ilyen 4K 60-ban tud rögzíteni, ez van benne egy 12 nanométeres chip, ami ugye ezeket a funkciókat megoldja, és hogyha van hátsó kamera bekötésed is, akkor viszont csak 4K 30, mert ugye a hátsó kameráról meg Full HD-ból és Full HD 30-ba kapja az infókat, és hát hogy mondjam, a hardware-nek ez a limitációja, tehát hogyha ennél nagyobb felbontást akarnánk csinálni, akkor az már szaggatna, szóval itt limitálták. Ugye 2 csatlakozási pont van rajta itt oldalt, az egyikbe kapja a Type-C-n a betápot, a másik meg ugye a hátsó kamerának a saját formátumú csatlakozója, amivel ugye bekötöd a hátsó kamerát, és körülbelül ennyi, tehát hogy semmi különös extra nincsen benne, ezt tudja, és igazából egy kulturált külsejű valami. A súlya meglepően markáns, tehát hogy így érzed. És ennek nem az az oka, hogy aksi van benne, mert nincs benne, ebben szuperkondenzátor van, ami ugye nagyon kevés töltést tud magában tartani, de azt tök hatékonyan csinálja, és igazából csak azért van benne, hogy amikor felvétel közben esetleg megszakad a tápellátás, akkor még el tudja menteni azt a felvételt, és úgy kapcsoljon ki, tehát ennyi belső töltöttsége van adott esetben, de ez egy meglehetősen ilyen minőségének érződő kis berendezés, ez abszolút rendben van. A 4G-s modul az meg csak egy sima korong, nincs rajta semmi, egy gomb van rajta, egy LED van rajta, ami vagy piros, vagy zöld, ha zöld, akkor jó, vagy ha piros, akkor valami baja van, nincs hálózat. Ha meg semmilyen színe nincsen, akkor ugye nem kap elég betápot, vagy akkor ugye nincs áram alatt, és van egy SIM-kártya hely, ahol nanoSIM-et lehet betolni, ezt el van intézve, tehát alapvetően ennyi az egész, szóval ezt tudja nagyjából maga a kütyű így ránézésre. Én ezzel elégedett vagyok, azok a formatervel is, meg az egész dolog így korrektnek tűnik. Igazából tényleg problémamentes volt a beszerelés is, miután már rájöttünk, hogy kell csinálni. Na, de hát ugye kérdezhetnéd, hogy mire jó, és itt jönnek az érdekes részek. Egyrészt ugye Wi-Fi 6 van ebben a cuccban, ami azt jelenti, hogy nagyon direkt és közvetlen kapcsolatot tudsz felépíteni a telefon és a kamera között. 20 megabyte per szekundumos sebesség
adatátvitelre képes, ami azért jó, mert amikor úgy esetleg úgy akarsz a kameráról kinyerni adatokat, vagy úgy kell neked a felvétel a memóriakártyáról, hogy nem akarod leszerelni, kiszedni a memóriakártyát, betenni egy olvasóba, rádugni a gépre, akkor a telefonra simán át tudod húzni a felvételeket, ez mindenképpen hasznos, illetve jár egy felhőszolgáltatás is mellé, ahova tárol ő is maga a felvételeket, addig, amíg nem szeded le. Ez alapvetően fél gigabyte méretű, ebben azért főleg a parkolási felvételeid lesznek, tehát azokat fogja oda feltárolni neked a rendszer, amiket úgy meg tudsz nézni, hogy nem kell az autóhoz eljöjjél. És ugye itt van a 4G-s kitnek a lényege. Ha össze van kötve minden mindennel, akkor a telefonos alkalmazás segítségével te bárhonnan, neten keresztül rá tudsz nézni az autóra. Meg tudod nézni, hogy éppen mit lát, ugye élő kameraképet kapsz első-hátsó kameráról, meg tudod nézni azokat a felvételeket, amiket ő rögzített azért, mert valami történt az autó körül. Ez alapvetően két dolog lehet, vagy érzékel mozgást, tehát valaki megüti az autót, vagy pedig hát gyanús személyeket észlel az autó körül, ezt ő így interpretálja egyébként a szoftverben, meg így jön az értesítés a telefonodra. De a gyanús személy az gyakorlatilag bárki, aki az autó körül lebzsel, és akkor azt elkezdi rögzíteni, ráadásul utána fordul. Tehát, hogy úgy rögzíti, hogy amerre megy az ember az autó körül, a kamera forog és követi az illetőt. Egyébként közben pirosan világít az a karima itt, tehát elvileg kívülről észre lehetne venni, hogy valamit téged rögzít, de nekem így egy hónap alatt senki nem vette észre, hogy itt ez történik, úgyhogy nem nagyon látható, pláne hogyha csillog, vagy visszatükröződik, vagy valami az első szélvédőd, szóval nem nagyon észrevehető a történet. Viszont ugye ezeket a felvételeket, ezeket fölrakja a cloudba, és onnan te ugye meg tudod nézni relatív hamar, anélkül, hogy be kéne izgatni a kamerát, és az autó fedélzeti rendszerét fel kéne ébreszteni, föltölti a felhőbe ez a 4G-s kis dobozka, és onnan te el tudod érni a telefonos alkalmazás segítségével. A telefonos alkalmazásban marha sok mindent lehet állítani, tehát vízjeleket rakhatsz rá, beállíthatod felbontást, beállíthatod a kódolás minőségét, vegyene hangot, ne vegyene hangot, működjenek a hangparancsok, illetve azt is be lehet kapcsolni, legyen benne ADAS, ez ugye az adaptív, nem tudom, mindegy, ez a vezetéstámogatási rendszereknek az összességét nevezik az autóiparban ADAS-nak. A baj azzal, hogy nyilván, hogyha az autóban az járólag benne van, az sokkal szofisztikáltabban, hatékonyabban és biztonságosabban működik, mint hogy ezt kamerával próbálod pótolni. Ez nyilván nem fog beleszólni a kormányzásodban, nem fog üzemeltetni a féket, tehát semmi aktív dolgot nem fog intézni, hanem ez inkább karattyol, tehát hozzád szól, hát alapvetően magyarul, mert arra van állítva, és ezen a magyar nyelven beszélget veled, és nagyon hülyeségeket beszél. Tehát addig a pontig, amíg te ugye a standard funkciókat akarod elérni, és megnézed akár magán a kamerán levő menürendszert, akár az alkalmazásban levő menürendszert, addig a magyar fordítás tök jól sikerült. Akkor van probléma, amikor az adasnak a hangjait hallod, mert azok tök hülyeségeket mond. Például, hogyha ugye valamihez gyorsan közelődünk egy autóhoz, és attól fél, hogy esetleg nekimész, akkor egy ilyen GPS női hang azt mondja, hogy figyelem, első autó. És akkor most talált ki, hogy ez mi akar lenni, de hát nyilván ugye az ember megszokja, hogy melyik figyelmeztetés mire szolgál. Például, hogyha bringás vagy motoros lát előttünk, akkor azt mondja, hogy közlekedők figyelmébe. Ez a szöveg, és először nem is tudtam, hogy mit akar ezzel mondani, de ezzel jelzi azt, hogy biciklis vagy motoros van előtte, és neked szól, hogy figyelj oda, mert hogy itt van egy ilyen kisebb méretű közlekedő edény. Szóval ezeket azért meg lehetett volna oldani. Ráadásul azon, hogy nagyon sokszor vagy nem szólal meg, vagy olyan pillanatban szólal meg, amikor már úgyis mindegy. Tipikusan ilyen a gyalogos észlelés, amikor azt mondja, hogy ügyeljen a gyalogosokra, ez a szöveg, és mire kimondja a gyalogos, már lehetne az autó alatt is akár, szóval, hogy ez igazából nem sok mindenre jó. Én egy dolgot szerettem benne, amikor az ember dugóban áll és az előtte levő autó elindul, hogyha te pár másodperc múlva nem követed az előtted álló autót, akkor szól, hogy mehetnél te is, ami igazából tök hasznos, mert hajlamos az ember néha elbambulni, vagy nem odafigyelni, vagy beszélgetni valakivel, vagy akármi, és akkor megszólal a kamera, hogy most már te is mehetnél, ezt az egyet éreztem hasznosnak, minden más szerintem haszontalan, de ahhoz, hogy működjön, ahhoz be is kell kalibrálnod, ami azt jelenti, hogy egy kilométeren keresztül 40 km/h gyorsabban kell haladjál valami úton, és akkor abból ő felméri, hogy mekkora a kocsid, meg hol vannak a dolgok a szenzorhoz képest, és akkor onnantól elvileg működik ez az ADAS, de szerintem ez a leggyengébb funkciója ennek az egész történetnek. Jó, na, parkolásfigyelés. Ugye az van, hogy amikor
te leveszed a gyújtást és kiszállsz a kocsiból, akkor be is mondja, hogy hamarosan belép az őrszemüzemmódba, ez a magyar szöveg, és ilyenkor ugye ott hagyod az autót, és a kamerát figyel, mozgásérzékelési állapotra kapcsol, de csak az első kamera. Tehát, hogyha a kocsi háta mögött történik valami, amit nem ártana fölvenni, arra nem kapcsol be, mert a hátsó kamerában nincs mozgásérzékelés, az elsőben van. Ez, hogyha lát ilyen gyanús szemét vagy érzékel ütődést, akkor bekapcsol, fölveszi ugye azt a szakaszát a történéseknek, amikor már bekapcsolt, és akkor utána az feltölti felhőbe, és küld neked egy értesítést. Na most az van, hogy nyilván egy csomószor teljesen felesleges, tehát egy zsúfolt belvárosi környezetben megállsz parkolni, elmennek mellette emberek az autód mellett, ez teljesen evidens. Akkor van értelme, amikor mondjuk kicsit ilyen kiértelenebb helyen hagyod az autót, és aggódsz, hogy mi van vele, vagy akkor, hogyha mondjuk egy parkolóházban hagyod az autót, és ha esetleg valaki megkocintja, vagy meghúzza, akkor utána tudsz menni, vagy meg tudod látni, hogy annak mi volt a rendszáma. Tehát vannak olyan szituációk, amikor kifejezetten is nagyon-nagyon hasznos, és éppen ezért ez nem működik a 4G-s kit nélkül, tehát ez mindenképpen kell a Hardwire kit, mert hogy ugye nyilván az van, hogy a betáp miatt erre szükség van. Na, mi az, amit még mondanom kell? Hát nyilván ugye a felvételek. Ugye az első kamerád 4K-s felbontás, 30 fps, széles látószög, rátolnak még mindenféle algoritmust, hogy jobb legyen a kép, de igazából hát azt mondanám, hogy nem lesz szignifikánsan más. A hátsó kamerát pedig sima Full HD ultraszéles látószöggel, annak a minősége nappali környezetben oké, esti környezetben majdnem, hogy használhatatlan, mert tök gyenge, de az első kamerának a képe az igazából jó. Az még este is tud olyan képet nyújtani, arra is rádolgozik a 70 May, és azt hívják, hogy Night Vision, de este is tud olyan képet nyújtani, hogy elolvashatóak a rendszámok, ki lehet venni adott esetben arcokat, tehát az például egy teljesen érvényes történet. Elég gyorsan alkalmazkodik a megváltozó fényviszonyokhoz is az algoritmus, tehát hogyha mondjuk te mész egy úton és bekerülsz egy alagútba, akkor néhány tized másodperc alatt fölveszi a megváltozott fényviszonyokhoz megfelelő beállításokat, és nem nagyon maradsz le semmiről, ez ilyen szempontból tök jó. Ugye mindig lehet kérni, hogy kiírja az aktuális sebességedet, kiírja az aktuális koordinátádat, ez is marha hasznos, és hát alapvetően az van, hogy frankón néz ki. Amikor te közlekedsz, és azt mondod, hogy na, ezt most föl kéne vennem, akkor vagy azon, hogy megnyomod ugye kétszer ezt a piros gombot itt oldalt, és akkor ugye megtörténik rögzítés, vagy hangparancsokkal tudod vezérelni a kamerát így menet közben, ezek angolul működnek, record video ez a standard hangparancs, de ezen kívül van take a photo, take a selfie, shoot vlog, meg még van egy pár ilyen, hogy wifi kibe, meg hogy vegyen a hangot, a hangrögzítés kibe, ezeket is lehet neki mondani angolul, és ezeket az esetek 80%-ában tök jól megérti. Nekem ugye van egy-két ilyen gimmick benne, tehát ez a shoot vlog, ez gyakorlatilag azt csinálja, hogy fönnül a kamera a tartóján, akkor elkezd úgy rögzíteni, hogy miközben veszi a videót, közben forog feléd ez az alsó szenzor, és amikor rád néz, akkor bemondja egy gépi hang, hogy köszönjön a kamerának, és akkor lehet neki integetni meg, mit tudom én, és ennyit tud, szóval, hogy nincs kifejezett funkcionális haszna, hanem ez maximum arra jó, hogy amikor te mondjuk egy hosszas autós útra mész, egy társasággal, akik ülnek a kocsiban, és akarsz valami emléket erről a pillanatról, akkor meg lehet kérni a kamerát, hogy örökítse meg. Ugyanez a take a selfie is, amikor felét fordul a kamera, visszaszámol és lefotózza az utasteret. A take a fotó is kifejezetten arra jó, amikor olyan úton mész, hogy hát ez marha jól néz ki, fotózzuk már le, akkor csinál belőle egy fényképet, de nem lesz az olyan minőségű, hogy abból egy jó úti fotód legyen, hanem inkább csak tényleg egy ilyen hangulatkép, egy snapshot, valami kis extra, hogy emlékezzel arra, hogy merre jártál. Tényleg a legfontosabb funkciója az, hogy fölvegye a videót, meg az, hogy ez a parkolásos történet működjön benne. Erre a kettőre viszont kifejezetten és nagyon-nagyon alkalmas. Na most bennem fölmerült, én használok fedélzeti kamerát másik autóban évek óta. Sose volt hátsó kamerám, eddig nem éreztem, hogy szükség lenne rá. De most volt olyan eset, hogy jól jött ki, és ugye miközben beszélek, így láttok bevágva mindenféle videókat, mert hogy illusztrálom ezt az anyagot, de most hadd hívjam fel a figyelmet, hogy kifejezetten vágjak be egy olyan esetet, ami itt történt Magyarországon. Mindaz, amit eddig láttatok, azok alapvetően külföldi utazások során összeszedett dolgok. Most beraknék egy magyar esetet, ami a hátsó kamera rögzítette. Ez a budapesti sztereotípia tipikus példája, ahol
BM-is anyuka felcseszi magát azon, hogy valaki nem engedte be, és utána bosszút áll, és még ő van felháborodva, és mellett ül a lánya, tökéletes látkép így a közlekedési morálról, szóval, hogy ilyeneket tudtam rögzíteni a hátsó kamerával, de hát volt rengeteg különböző eset, amit rögzítettem az első kamerával is, de általában nem ilyen közlekedési érdekességeket, hanem inkább tényleg én is a hangulat kedvéért vettem föl, meg nyilván azért vettem föl, hogy be tudjam vágni ebbe az anyagba is, meg tudjam mutatni, hogy milyen minőségű felvételeket készít, úgyhogy nagyjából ennyit tud ez a termék. Jó, egy dolog még nagyon fontos, és ez a dolognak az energiaigénye. Ugye az van, hogy miután ugye a biztosítékdobozból táplálod meg a Hardwire kitet, ezért, és az állandóan online van, és hogyha parkolsz, akkor a kamerában állandóan működik a mozgásfigyelés, ezért aztán ez elég jelentősen szívja az akkumulátort. A telefonos alkalmazásban be lehet állítani, hogy hány voltos feszültségig üzemeltesse a parkolásfigyelést, és ha eléri az akkumulátor állapota, vagy elkezd lejjebb menni, mint az a beállított feszültség, akkor kapsz egy értesítést, hogy elértük a feszültségküszöböt, ezért kikapcsoltuk a parkolásfigyelést, és akkor utána, hát mondjuk azt, hogy nyugodtan alszol, hogy nem megy lejjebb. Na most az a helyzet, hogy ez ugye nyilván attól is függ, hogy milyen típusú akkumulátor van az autódban, meg attól is függ, hogy az ilyen töltésvezérlőse, vagy egy ilyen tök klasszikus megoldás, de hogyha te keveset mész egy nap, de sokat parkol az autód, akkor ez azzal fog járni, hogy sokszor belenyal majd az akkumulátor feszültségébe a parkolás, és ugye nem állítod be rendesen, hanem tényleg hagyod ezt a standard 12 voltot, amit ő állít be magának default, akkor az azzal fog járni, hogy ha egy akkumulátor feszültségét középtávon is ennyire alacsonyan tartod, mert ugye nagy fogyasztókat kötsz rá, amik állandóan szívják, akkor az akkumulátornak az élettartam az jelentősen csökken. Ezért aztán azt mondom, hogy ez egy valamennyire tudatosabb felhasználás kell hozzá, ami azt jelenti, hogy ha tudod, hogy le fogod támasztani a kocsit 3-4 napra, vagy akár éjszakánál több időre úgy, hogy utána nem mész el, vagy közben nem mész el vele egy közepes távolságra, akkor inkább deaktiváld a parkolásfigyelést, és kiemeld meg az akkumulátorodat. Nyilván különösen igaz ez akkor, amikor mondjuk berakod a garázsba az autót, ott mit figyeljen, az tiszta marhaság, vagy hogy a kertben áll éjszaka, és egy ilyen tök békés környéken vagy, akkor sem nagyon érdemes. Szóval, hogy ilyen szempontból ehhez kell egyfajta ilyen odafigyelés, hogy ne terheljed meg túl az autóban levő saját akkumulátort, mert ez tényleg ennek azért van valamennyi fogyasztása, ami az akkumulátor terhére történik. Más szempontból viszont azt gondolom, hogy ez egy jó termék. Ugyanakkor viszont azt gondolom, hogy marhára nem olcsó. Tehát, hogy ez tipikusan azoknak van, akiknek ez a téma nagyon fontos. Én nem tartozom ezek közé, az emberek közé, én most csak kb. Élveztem, hogy ez egy ilyen színvonalú cucc, de én tök simán meg vagyok egy sima első kamerával, engem már az is mentett meg olyan dologtól, ami anyagilag kedvező volt. Volt olyan esemény, amikor a rendőrségi helyszínelést egy kamerafelvétellel tudtam alátámasztani, és így nem lett semmiféle ilyen szabálysértési folyamánya a dolognak. Tehát, hogy ez mindenképpen egy hasznos termék, de azt gondolom, hogy ez nem kell egy ilyen komoly cucc mindenkinek. Aki erre a dologra igényes, aki nagyon akar vigyázni a kocsijára, aki azt gondolja, hogy riszki helyeken parkol, aki nagyon sokat megy, és fontos neki az első-hátsó, főleg az első jó minőségű kamerafelvétel, azoknak azt mondom, hogy igen, valószínűleg beruházol egy ilyenre, egyszer kell történjen valami, és már megtérült az ára, ez a mostani karosszéri árak, meg autóalkatrész árak mellett, ez teljesen evidens. Ugyanakkor viszont erre jó egy egyszerűbb kamera is, de hogyha te a legprofibb megoldást keresed, a legteljes körű megoldást keresed, akkor áldoznod kell rá, és akkor ez annyiba kerül amennyibe, viszont akkor van egy olyan körkörös védelem az autódban, ami tényleg bizonyos helyzetekben nagyon sokat spórolhat neked. Szóval, ha valaki hát így felcsigázódott, hogy ő esetleg venne vagy standalone-t, vagy hátsó kamerásat, vagy Hardwire kites megoldást, akkor benne van a link a leírásban, hogy ezt hol lehet megvásárolni. Én nem gondolom, hogy túl sok fedélzeti kamerás videó lenne itt a közel jövőben. Mindenképpen, és ez már kicsit off-topic, el kell meséljem nektek, hogy én ezzel nagyon sokat szütyörögtem ezzel az anyaggal, nagyon sok különböző módszerrel próbáltam mindenféle funkcióját ennek a kamerának, nagyon sok kérdésem volt, amely kérdésem egyik felére maga a gyártó válaszolt elég sokat,
A másik felére pedig egy YouTube kommentelő, aki egyébként régi ProHardware olvasó is, nem csak hogy válaszolt, hanem készített ő a számomra egy videót, ahol megválaszolta az én kérdéseimet, és nagyon sok mindenre rávilágított, és tök hálás vagyok, mert rengeteg plusz információhoz jutottam. Szóval ugye ezzel most elég sokat kell foglalkozni. Nem tervem, hogy további ilyen fedélzeti kamerákkal foglalkozok, pláne nem akkor, hogyha nagyon hasonló tudással jönnek, majd ha valaki megint egy olyan kamerát fejleszt ki, ami többet vagy újat mutat ehhez képest, akkor lehet, hogy visszatérünk a témára, de azt gondolom, hogy ha már dashcam, akkor legyen az egyik legérdekesebb dashcam ezen a csatornán, úgyhogy ez volt a 70 mai vagy 70 mai Omni 4K teszt videója. Ha úgy érzed, hogy ez hasznos volt, akkor honorád létsz egy lájkkal, ha további tech témájú videókat szeretnél nézni ezen a csatornán, mert valamiért úgy gondolod, hogy lehet, hogy nem mondok mindig hülyeségeket, akkor van mellettem gomb, megnyomod, és akkor jól fel leszel iratkozva. Mindenki másnak pedig nagyon szépen köszönöm a figyelmet és a kitartást, amit ebbe a videó megtekintésébe fektettek. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!